Itt a sinek mellett itt is található egy mécses virág. Hát a szív összeszorul. Zoltán élt 22 évet. Hát ez nagyon szomorú, gyerekek, élhetett volna még jóval többet is, ha nem csinálja ezt a nagyon nagy butaságot. Ez itt a legszomorúbb tény a világon. Ugye ezen a sínpályán itt végig tolni egy autót, ahol hatan ülnek egy autóba. És körülbelül ilyen idő lehetett, ilyen sötétedés, mondjuk sötét volt 6 óra felé. És az a kamera vette föl mindazt, ami történt. Sajnos az a kamera felvett mindent, és le is közölték. De hát a vonat nagyon gyorsan megy. Szóval végig mécsesek. Megrázó történet. Óriási fájdalom mindenkinek. Én csak eljöttem azért, hogy ezekről megemlékezzek. Nem ismertem egyiket se. De hát nagyon kár volt, hogy viccelődés volt, ahelyett, hogy felelősségteljes tudatába az embernek mérlegelt volna, hogy ezt nem csinálom meg. Mert ezen a vasúti sinen tolta 100 km/h sebességgel a vonat az autót. Itt végig 300-400 méteren át. Óriási, ilyen nagy csapás volt ez. Nagyon kell vigyázni, gyerekek. Mindenkinek körbenézni, megállni.